Fúj még szonnan! Támadta a pináját! Ne nyalogassad! Na, hajrá! Legalább fotó erejéig. Még nyaljad! Ne nekem kelljen! Kitartást csináld! Na, csináld a Nem látom, hogy honnan fotóz. Kapd elő a kést, aztán ölös szex. Várd meg a véradást! Ez elég soft eddig. Várjál. Most valami csinálj. Áki, hát a neten is lát! Ez a 8 mm, vagy mi ez? A 8. utas halál. Nem videózol, vagy fotózol? Videó. Csak szóljál, mert nem tudom. Harap le a bimbét! Nehogy már késsel! Oda sem merek nézni! Eszterrel is így szoktad? Ott villával, vagy kanállal. Azért nézni is rossz! Dr. Troja nagy sebész, bassz meg! Egyet! Mellehúsa? Megy! Egy kis pipi húsi! És halad meg. Most plastikai sem Áki, észre az csak egy Barom finom! milyen izé? elfogyott Császár rassziszt! Nőből férfi. De várjál, a barbár kultúrákban vágják ki a nőnek a ciklóját. Komolyan? Ez az enyém, Én ez ebben bele azt hittem, hogy minden csaj rózsaszín belülről, de akkor ezzel van. Hát itt barnák szoktak el. Tele van a Kikírja a másik mellé. Tudod, mint a... Ne, várj, mint a helyszínlőkben, amikor boncolnak. Az Y-ban meccés! Borda terpesz. Az a beltartóban van. Ha vágj le a picsába. Igen, Van alatt ebből, ne aggódj, csak a elvágod. piercinget Igen, nem volt kerik szó, az felül kerik szó. de mindegy. Ja, az fordítva így van, de van. Általános iskolában van. Hát nem sem két pénzt. Áki, bazzeg, ez a Kill-ből. Szegény nyuma. Ez már X! Mondjad, hogy aláfestőzzenek. Ez egy jó érzés. Mondjad, hogy feltárom a részt. Rendellenességet találtál? Hevegy bevérzés. Nem félre. Tedd le, majd elfogy. Mű melle van, nem? Így már elég szarul néz ki. Az mellé szúr, bazd meg! Mindjárt többet. 42 Hú, valaki Áki, az azt 6 mondja? embernek Hát elég. most ezt most én ilyen intuitív módon csinálod? Mint egy boncolás. Szárnyát Tisztolódás. Meg is perzseled? De gonosz vagy! Szerintem elég is átjegyzeni, nem? Jó. Én biztos. Ezt még tovább. Legutolját Dexterben láttam ilyen. Még a piercing. Azt vidd haza szerintem. Az marcipának is Megnyúzol. Ah, beletörik a fogadba, nem is ehető. ezt vágd már le oda. Jó, nem kell már lepogyni. Ez bőr! Na hát akkor Ez bőr, bazd meg! Most már erre szemben néz ki. Ez igazi ember. entes boncolás után tudod. Hogy az? Jöhetsz az enyém, várjál. A lényeg az enyém. A lényeg. Húzzuk ki.